kicsi fiacskám. Ó, igazán szép gyerek. Bámulatos, hogy már is tud állni és járni. Kicsi fiacskám. Iszonyúan előkelő. Önöknél, őzeknél minden olyan előkelő. Mindjárt futni is tud a gyerek? Természetesen, de... És ha szabadon... Bocsánatát kell kérnem, de most nem vagyok abban az állapotban, hogy beszélgessek. Hogyne? Hát én szarkán roppant tapintatosak vagyunk, én mondhatom... Sok most a dolgom, azon kívül kissé bágyatnak érzem magam. Igen, de csak ne zavartasson magát. Én is tudom, mi az anyának lenni. Fiacskám. Hát gondoljon csak arra, hogy milyen megerőltető táplálékot hordani a gyerekeknek. Milyen csodálatosan szép szemed van. Hogy ne történjen bajuk. És a pettyes kabátkád milyen ragyogó piros. Igen, hát ez teljesen tehetetlenek, ugye? Na és meddig kell várni, amíg mozogni tudnak? Fiacskám. Meddig tart, amíg megtollasodtak és tisztességes külseik lett. Bocsásson meg, bocsásson meg, nem figyeltem oda. Ja? Vagy úgy igen. Hát azt gondolja, hogy felesleges vagyok, hát el is mehetek. Hadd csókoljalak meg, kicsikém. Kicsi Bambi. Igen, igen. Az lesz a neved. Bambi. Anya. Bambi. Anya, ki ez az út, amelyiken megyünk? A miénk. A tied meg az enyém? Nem. A miénk, őzeké. Mi az, hogy őze? Te őz vagy, és én is őz vagyok. Érted? Én egy kicsi őz vagyok, és te egy nagy őz vagy, ugye? Na látod. Vannak még más őzek, és nem csak te meg én? Persze, sok őz van. Hol? Itt, mindenütt. De én nem látok senkit. Majd később látni fogod őket. Mikor? Nem sokára. Jé, mi az ott, anya? Ott, az a világos. A rét. Mi az, hogy rét? Ez itt, ahol vagyunk, az erdő. Az pedig a rét. Akkor menjünk ki a rét. Várj, várj! Nem olyan egyszerű dolog ez. Nehéz és veszedelmes. De miért veszedelmes? Ne kérdezd, hogy miért, majd később megtanulod. Most csak tedd pontosan azt, amit én mondok neked. Igen? Igen, anya. Akkor jó. Most előbb egyedül megyek ki. Te maradj itt és várj. Egy pillanatig se tévesz engem szem elől. Ha azt látod, hogy visszafelé futok, akkor megfordulsz és elrohansz, ahogyan csak a lábad bírja. Érted? Persze, hogy én. Majd én utolérlek. Te csak szaladj, fuss, rohanj teljes erődből. Fuss. Fuss, akkor is, ha azt látnád, hogy én elesek. Ott maradok, ne törődj velem. Te csak vágtass. Bármit látsz vagy hallasz, csak el innen. El innen. De ha hívlak, akkor jöhetsz. Ott kinn a réten ugrálhatsz, játszhatsz kedvedre. Hanem azt fogad meg, kisfiam, hogy az első hívásomra mellettem leszel. Hallod? Feltétlenül. Olyan komolyan beszélsz. Megígéred? Ahogy akarod, úgy lesz. Akkor hát... Gyerünk! Na látod, már is. Csak én megyek. Te akkor jössz majd, ha hívlak. Csak akkor, hogyha hívlak. Jöhet! Jöhet, Bambi! Gyere! Rohanok, robogok, anya, száguldok, száguldok, anya! Anya! Itt vagyok. Jól van, Bambi. Jól van. Akkor most fogj meg! Fogj meg, Bambi! Tedd a lábad! Fogd meg hát! Én jutom! Mindjárt meg vagy, most is mindjárt elkaplak! Meg vagy. Elfáradtál. Egy kicsikét, egy egészen picikét, de úgy örülök, nem is tudom miért. Olyan jó minden, mintha nevetnék, pedig most nem is nevetek. Dehogy nem, kicsi Bambi, belülről, ott bent bizony nevet. Nézd csak, anya, nézd, egy virág repül arra. Nem virág, pillangó. Kérem, maradjon ott, kérem, maradjon ott. Miért maradjak? Pillangó vagyok. Tudnék, én ma életemben először jöttem a rétre. Engedje, hogy megnézzem közelebbről. Hát jó, de nem sokáig. Milyen csodaszép. Mint egy virág. Mint egy virág? Na
Nos, a mi köreinkben általánosan az a vélekedés, hogy mi szebbek vagyunk, mint a virágok. Hát persze, sokkal szebbek. Én csak azt akartam ezzel mondani, számomra hogy... meglehetősen közöm az, amit ön mondani akart. Én gyönyörű vagyok. Ó, igen. Most már látom, ha így kiteljeszti mind a két... Szárnyamat? Igen, a szárnyát. Most már látom, hogy ön szebb, mint a virágok. És ön ezen kívül repülni is tud, a virágok meg nem tudnak. Ugyanis ők oda vannak nőve. Ez attól van... Elég, én tudok repülni. Csak az ön kedvéért maradtam itt ilyen soká. Sajnos nem érek rá. Várnak. Bambi! Kicsi Bambi! Igen, anya? Megyünk, kisfiam, jó? Majd máskor tovább játszol. Jobb szeretnék most. Anya, beszélgettem a pillangóval. De elrepül. A rét nem repül el. Holnap is megtaláljuk. Mindig. Meg még azután is. A rét velünk marad. Mennyire megijedtem. Milyen rémületes hangja van ennek, Kubik úr. Hát igen, szép, panaszos a hang. Bambi! De önnek nem kell félnie tőlem. Kicsi Bambi, nincs. Nem mondom, ha eláll a lélegzete, annak örülök. Viszont... Anya hív, megyünk a rét. Ja, csak tessék. Legyen szerencsém, máskor is. Hol marok olyan sokáig? Nézd, kisfiam, ő Anna néni, az unokanővére. Ő meg Bambi, és ő is Bambi. Ő Gobó, ő pedig Falinne. A rokonaid. Játszhatsz velük. Ezentúl mindig együtt játszhattok. No, rajta. Hagyd csak, majd összebarátkoznak. Milyen csinos gyerek. Erejes és jó a tartása. Igen, tűrhető. Meg lehetek elégedve vele. De hogy neked két gyereked van, Anna. Egyszer így van, másszor úgy. Hiszen tudja, nekem Bambi az első. Na látod, legközelebb majd. Már barátkoznak. Beszéltem a pillangóval is. A virággal, amelyik repül. Jaj, buta vagy, Gobó. A pillangó, az pillangó. És az aranybogárral beszéltél? Őt nem ismerem. Mert én gyakran beszélek vele. Nekem a sündisznó megszúrta az orromat. Ki az a sündisznó? Félelmetes egyén. Tele van nagy tükékkel, és gonosz is. Talán csak fél. A veszélytől. De tudod, mi az a veszély? A veszély az valami nagyon-nagyon rossz. Én is tudom, hogy valami nagyon rossz. De micsoda? A veszély az, hogy el kell szaladni. De mégis, hát hiszen mindig el kell szaladni. Nem érzitek? Rajta! Akkor hát rajta! Látod, már is összemelegettek. Remélem, jó fajtások lesznek. Ilyesnek. Kár, hogy Bambinak nincs testvére. Ugyan. Hisz ezen mindig együtt játszik. Látjátok? Itt. Hol? Ott az erdő szélén. Kettő. Olyanok, mint anya. Vagy Anna néni. Igen. És mégse olyanok. Korona van a fekkőn. Gyönyörű korona. Ó, az egyik közelebb jön. Erre mi felén? Ilyen magasan tartja a fejét. És még magasabbra a koronája. Formás fickó vagy. Én csak... Anya, az mondja, hogy... Ki volt ez? Kik voltak ezek? Mama! Kik voltak ezek? Ezek voltak az apák. Miért? Ők miért nem maradtak velünk? Ők maradnak velünk, csak... Csak néha. Meg kell várnunk, amíg hozzánk jönnek. És addig kell várnunk, amíg megszólítanak. Ahogy éppen a kedvük tartja. Beszél majd velem az én apám? Ha majd nagy leszel, beszél veled. És akkor néha együtt is lehettek. Milyen szép. Milyen szép. Ha életben maradsz, gyermekem, ha okosan elkerülöd a veszélyt, akkor majd te is olyan erős és szép leszel, mint az apád.
és olyan koronád lesz, mint neki. Mikor? Majd egyszer. Ha vigyázol magadra. Igazán elragadó öntől, hogy erre jár. Nem, kedves mókus, én nem járok erre, csak... Csak kitört a vihar, és anya nem volt sehol. Zengett az ég, az biztos. Amúgy jól megúszta a dolgot? Hát persze, látom, hogy minden legnagyobb rendben van. Végül is ez a fő dolog. Kimennék a rétre, hogy megszárítkozzam a napon. De anya nélkül nem merek. Ó, ez jó ötlet. Önök őzek olyan okosak. Igazán, én mindig mondom, hogy milyen okosak. Kubó és Fajne. Talán én oda tartok, ahol egy kis napfényhez jutok. Csupa víz a kabátom. Felmegyek egészen a tölt csúcsára. Anyuka! Mama, téged keresünk! Gobo! Falina! Haha, Bambi! Várj! Ne menj el, Bambi! Én is Falina mindjárt. Legalább Bambi itt van. Az én anyám elment. Ha milyen kis. Hol lehetnek? Nem tudom. Én azt hiszem, hogy az apáknál vannak. Megkeressük őket, jó? Jó? Jó. Nem. És miért is keressük őket? Hazamegyünk, a mamánk tudni fogja, hogy hol vagyunk, és megtalál majd, amikor visszajön. És ha nem jön vissza? Visszajön. De ha mégse? Te csak keresd, ha nem hiszel nekünk. Gyere, Gobo. Keresd, de jobban tennéd, ha te is anyád vackára mennél. Gobo! Faline! Gobo! Faline! Remélem, megijedtük, jó herceg. Hogyan? Tessék? Nem, nem ijedtem meg. De nem. Nem, hát nem. Én akkor is borzasztóan rémületes vagyok. Bárha a maga fajta gyerkőtök rám se hederítenek. Bár kegyedül azt hittem, hogy sokkal jobb nevelésben részesülünk. Nem tehetek róla. Igazán nem tehetek róla. Csak olyan szomorú vagyok. Anya! Anya! Hol vagy, anya? Mitó még az? Anyád most nem ér rá veled foglalkozni. Nem tudsz egyedül lenni. Szégyeld magad. És akkor azt mondta nekem. Nem szégyeled magad? Aztán eltűnt. Féltél? Egy kicsit. Nagyon. De nem mondjátok el senkinek. Anyának sem mondtam el, amikor végre megtalált. És mikor újra elment, meg újra elment, többet soha nem hívtam már. Tudjátok, úgy éreztem egy pillanatig, mintha nagyon régtől fogva ismerném. Pedig nem is tudtam, hogy ő ki. De ugye nem mondjátok el senkinek. Ha egyszer titok. Gyere, Gobo. Titok! Mert a rémületbe eltettem önt. Hogyne? Én mindig rendkívül rettenetes. Te remélem nem veszi rossz néven tőlem. Jával ilyen a természetem. Amúgy nagyon gyöngéd lelkű vagyok. Keresünk. Igen, mert már egészen biztosan tudjuk, hogy ki volt az, aki beszélt veled. Ki volt? Az öreg fejedelem. Honnan tudjátok? A mamától. Elmeséltétek neki? Uh-huh. De hiszen mondtam, hogy titok. Faline volt. Tudni akartam, ki az, és kész. És mit mondott el a néni? Hogy ő a legelőkelőbb az egész erdőben. Ő a fejedelem. Hú. Nem tudja senki, hogy hány éves... Meg hogy hol lakik, és csak néha látni, ritkán, nagyon ritkán. Nem beszél senkivel, és senki nem meri megszólítani. Olyan utakon jár, amelyeken senki más, mert ő ismeri legjobban az erdőt.
Az ő számára nincs veszély. Veszély az mindig van. Többi herceg minden évben megküzd egymással, de ő vele már nagyon régen nem állt ki senki. És azok közül, akik egyszer régen pár viadalt vívtak vele, már senki se él. Ő az öreg fejedelem. Önt nevezik Bambinak, ha jól tudom. Véletlenül épp ott voltam, amikor született. Csendesebben a szabad kérni. Na, nem hallja, hogy hívják? Bizonyára a kedves mamája. Csend? Hát ön még túl fiatal ahhoz, hogy csendre incsen. Egy szarkát. Ott. Mi? Sa? Mi? Hol? Mi? Arra, a sűrűben. Mi? Egy herceg. Mindjárt kilép a létre. Én megszólítom. Én beszélni fogok vele. Azt mondom neki. Jó reggelt, herceg. Talán nem haragszik meg rám. De amikor az anyukája hívja... Most! Nézze! Most éppen! Jaj! Rettenetes! A herceg! A herceg! Rohanj, Bambi! Rohanj! Anya! Anya! Meg ne állj! Fuss, ahogy csak bírsz! Gyorsabban! Gyorsabban! Anya! Mi ez, anya? Csak még egy kicsit. Bír ki! Ki kell bírnak! Mi volt ez, anya? Nem történt bajom. Egyszerre csak dörgött, hogy majdnem megsüketültem, és akkor a herceg egyszerre már nem ért. Hívtalak! Nem hallottad, hogy hívtalak. Mi volt ez, anya? Ez volt ő. Mit szól ehhez? Kedvesem, mit szól ön ehhez? Kegyed is ott volt. Természetesen. Jaj, még most is reszket minden porcikám. Én is egész bágyat vagyok a rémülettől. Ez érthetetlen. Semmit se látott egyikünk se. Ebben téved, én már régen észrevettem őt. Én is láttam. És én is. Mi láttuk őt, a varjak mindig. Én minden tőlem tehetőt megtettem, hogy figyelmeztessem szegény herceget. Hát még én, hogy hiabáltam, de nem akart rám figyelni. Az én hangom erősebb, mint a tiétek, és én is zajongtam, ahogy csak tudtam, és a feleségem. Mi megtesszük, amit lehet. A varjak mindig. Csak hogy az uraságok nem igen hederítenek a magunk fajtára. Ez valóban így van, sajnos. Mert aki buta, a hercegnek nem azért kellett meghalnia, mert gőgös volt vagy buta, hanem mert ő előle nincs menekvés. Ő, ha kedvet tartja, és ezzel mi nem segíthetünk. Kár, de nem segíthetünk. Viszont szálltál. Nagy kár, bizony nagy kár. Nem értek mindent, amit mondanak. Majd egyszer. Most keressük meg Anna nénit. Majd egyszer mindent megértesz, kicsi Bambi. Én soha többé nem megyek ki a rétre. Akkor én itt hagyom önt. Roppantó sok a dolgom. Ki az az ő, akiről beszélnek? Ki az az ő, aki mindenkit megöl, ha kedve tartja? És miért lettem olyan szomorú, amikor a herceg meghalt? És amikor... Ott voltál az imént? Ott. Hol van anyád? Elment Anna nénit megkeresni. És nem kiabálsz? Nem hívod? Egyedül is meg vagyok. Nem te vagy az a kicsi, aki nemrégen még nyafogott az anyja után? De igen, én vagyok az. Akkor megszittál, öreg fejedelem, mert nem tudtam egyedül lenni. Azóta tudok. Mocsak. Mondd, öreg fejedelem, mi történt? Nem értem, ki az az ő, akiről beszélnek? Ezt magadnak kell meghallanod, meglátnod, kiszimatolnod. Magadnak kell megtanulnod. De hogyan tudjam én ezt? Éj, boldog! Éhes vagyok, anya.
éhes vagyok. Igen, igen. Tél van, Bambi. Kevesebb az ennivaló, és nehezebb hozzájutni. De te nem vagy már kisgyerek. Tűrjél. De azelőtt... Azelőtt. Az nagyon régen volt. Télen minden más. Azért vannak velünk most a hercegek is, mert télen minden más. Figyelj rájuk. Tanulhatsz tőlük. Télen az őzek jobban szeretik a társaságot. Lekla asszony is azért érdeklődött hozzá? Bizony, ez így van. Mindig így volt. Amióta az erdő megvan. Amióta az erdő megvan. Vagy még régebben. Túl sokat kérdezem. Hallgasd, most Karus herceg mond valami fontosat. És romló, aki biceg, de azért szép és előkelő. Rendkívül művelt varjút. Ő beszélte, hogy neki valóban három keze van, de nem mindig. A harmadik az nincs oda műve hozzá, mint a többi, hanem a vállán hordja. Az neki a gonosz keze. És ha anélkül a harmadik keze nélkül jön ide, akkor nem veszélyes? Ő mindig veszélyes. Mindig. Fázom. Ronnónak igaza van. Én is azt hiszem. Akárhogyan is van, nekünk mindig csak szaladni kell. Enna, a maga kicsinye reszket. Mindig csinálja? Mióta leesett a hó mindig? Na hát, én csak örülök annak, hogy nincs gyerekem. Ha ez a fiú az enyém lenne, félnék, hogy nem állja ki a telet. Csak semmi nyafogás. Nem illik egy kis herceghez. És egészségtelen is. Nem tudom, mi az? Mi az? Mi az? Mi van, Ronno? Valami bántja? Nem tudom, de egyszerre csak úgy talán lettem, mintha valami történne. Én semmi különöset nem érzem. Sem? Én érzem, hogy valami történik. A varja kiáltana. Már a szalka is. Szalka. Szalka az a szél. Érzik? Ez nem. Igen. Ő. Végünk van. Ne veszítsél el a fejét, ne klasszony. Mi újság, jó barátom? Minek azt kérdezni? Nem vagyunk kerítve. Nincs kiút sehol. Mindenütt ott van ő. Mindenütt ott van. Mi ez, anya? A nagy rém. Látod? Túlka a fátának között is, nem félnek most tőle. Mindenki csak ő. Tudni, senki se kapjon szárnyat! Ne veszítsük el a fejünket! Csak futni! Senki se kapjon szárnyat! Kidobált, aztán mégis felrepült. Többi elmentek már. Merre? Mindenütt ott van. Te csak maradj mindig mögöttem. Ne szaladj. Majd ha át kell rohannunk a tisztáson, akkor igen. De akkor teljes erőből fuss, ahogy csak bírsz. Igen. És ne feledd, kicsikém, hogy nem szabad törődnöd én velem. Ha elesem, akkor is fuss. Ügyet se vess rám. Csak tovább, tovább, micsoda, tovább. Micsoda, Jada? Micsoda szerencsétlenség. Hogy hagyanak a tisztáson át? Épp most? Nincs más felé út, Mókus szomszéd. Ezt kell tennünk. No most, rajta. Anya! Elesztél, anya! Kelj fel! Fuss, kicsikém! Fuss! Fuss! Kis fia! Bambi! Fuss! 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 Kérem, ifjú herceg! Nem segíthet egy kicsit? Nem is tudom, mi történt velem. Anya, felbukott! A lábam! És azt mondta, hogy fussak! Minden csupa vélye! Fussak! Bizonyára a jelentéktelen dolog, csak éppen, hogy most nem bírok járni. Nem tudom, nyúlbarát, de... Nem bírok járni. De nekem most rohannom kell. Rohannom kell, csak rohannom, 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 rohannom! Bambi! Rohannom kell, rohannom Bambi, kell. Te vagy az? Csinálsz egy gobó. Hol van az anyád, és hol van Faline? Na, és Faline, nem. Itt kellett hagyni a kezben, mert elestem, és nem bírtam felkelni. Te is menj, Bambi. Na, talapra, már eléggé kipihented magad. Ne heverész itt tovább, gyere vele! Én szeretnék, de nem bírok felkelni. Úgy gyenge vagyok. Na, akkor most mi legyen veled? Nem tudom. Fuss! Fuss! Fuss, valaki még... Isten veled, gobó! Isten veled! Bambi, csak hogy látlak. Szerencsésen megúsztad. Azt hiszem,
Nem láttak ilyen? Odaállt a nyíresben fekszik a róka. Sebláza van, borzasztóan szenved. Csak azt szeretném kérdezni, hogy... A földet rágja kínjában. Azt hiszem, nem éli túl. Kérem, Ronó herceg, nem látta az anyámat? Az anyádat? Nem. Nem láttam. Kérdezd talán Netla asszonyt, vagy Falinét. Arra vannak a nagy töltfa felé. Netla asszony, ne féljen, én vagyok az. Bambi. Nem tetszett látni az anyámat? Az anyádat? Nem láttam kicsit. Faline? Nem, még azt se tudom, merre van az én anyám. Na hát én most aztán szépen vagyok. Már örültem, hogy nem kell többet gyerekekkel vesződnöm. És most tessék, egyszerre két gyereknek is a gondját viselhetem. Köszönöm szépen. Na, először is valami ennivaló után kell nézni. Egész nap egy falatot sem ettünk. Én nem vagyok éhes. Én inkább megyek és megkeresem. Butaság! Hogy mennyi baj van ezekkel a gyerekekkel? Oda nézzetek! Ella! Mama! Netla! Mama! Faline! Mama! Hagyd, Faline! Hagyd, feldöntesz! Mi történt, Ella? Gobó. Oda van. Ott jártam, ahol felbukott. Ahol a kis fekeje volt a hóban. Inkább a nyomai után kutattál volna. Az okosabb dolog, mint itt siránkozni. Nincs nyoma sehol. De neki. Neki ott a nyoma. Ő ott járt, ahol Gobó feküdt. Ena néni, nem láttad az anyámat? Nem láttam. Akkor én megyek és megkeresem. Maradj, kicsikém. Maradj. Amekkora ez az erdő, nem találod meg.